Csak egyetlen szeretet. Mesemondó level. Nem maradt semmilyen, csak az élete. Meg egy kipufogó ezért. Rími fog, mindjárt rím. Hallod, meg egy zsiguli kipufogós összetört Kawasaki-ja. A végtelenben Beszállottam, erre ébredt, évszakot óta csak ezt remélte, amerre jár, megszerették, és ha néha megkérdezték, hogy honnan indul, mi a célja, ő vidáman csak ezt dalolta. Nem félek, amíg élek, várnak a messzeségek, városok, országútvonal. Napfényben, zöld-szélben, minden nap, minden éjjel, vándorlok, nem állok meg soha! Még kivágtam magam. Ilyet még nem hallottam, hogy valaki ez-gitáron eljár. Érdemes volt elhúzni? Mindent eljárás, eddig várni.